Sziasztok! A mai vendégem a Street Food Master képzés egyik oktatója lesz, Bíró Dániel séf, aki édesapja Bíró Lajos nyomdokaiba lépve már kiskorában elköteleződött a gasztronómia iránt, külföldön végezte tanulmányait, és 3 éve Michelin ajánlott séf, és a Buja Disznók franchise ügyvezető igazgatója. Üdvözöllek! Sziasztok! Lenne egy pár kérdésem így hozzád a Street Food Master képzéssel kapcsolatban, például, hogy mire számíthatunk tőled a képzésen, inkább a konyhatechnika, vagy inkább az éttermi menedzselés lesz, inkább a te szakod, vagy a te részed? Mind a kettő az én részem azért, de inkább az étteremnek a menedzselés és a marketing részére szeretnék hangsúlyt fektetni. Tehát, hogy nagyon-nagyon fontos az, hogy egy piaci résen belül, vagy egy piacon belül próbálj megtalálni egy rést, amin belül ki tudsz alakítani valamit, amit már talán valaki lehet, hogy csinált, vagy nem csinált, de a lényeg az, hogy azt, amit te szeretnél csinálni, azt úgy csináld egyáltalán, hogy a többinél ezt jobban csináld. Az, hogy ezt már hogy csinálod, az már mindig egy nagyon nehéz kérdés, és pont ezt szeretném majd átadni valamilyen szinten. Tehát, hogy mind marketing részben, mind árazási részben, mind ötleti részben, mind a színek, a brand, a logó, ezek mind eszméletlen fontos szerepet játszanak most egy brandépítésbe. És azt szerintem itthon nagyon-nagyon kevesen csinálják meg. Úgyhogy én szeretném a hangsúlyt azt inkább erre fektetni, mint a gasztronómia részre fektetni jelen pillanatban. Ez nagyon szuper, mert amúgy kevés helyen tanítják meg azt, hogy brandépítésnél mikre kell figyelni, és tényleg, hogy az egészet lásd, és ne csak egy részét, mert amikor brandet akarsz építeni, akkor nyilván az összes részét kell látnod. Így van. Tehát én hazudni sosem szoktam, tehát hogy azért én megpróbálom elmondani, megmutatni, amit tudni átadni, de ez úgyis majd az élet hozza, hogy ez kinek jön össze, vagy kinek nem. Tehát, hogy ez inkább alapokat fog adni, ötleteket fog talán adni, meg olyan dolgokat próbálok majd átadni, ami nekünk talán egyértelműen működött, vagy működik jelen pillanatban is. De ettől függetlenül ezután mindig mindenkinek a saját maga törekvése, kemény munkája és ideje ahhoz, hogy ezt megcsinálja és befutassa. Hát persze. Kulisszatitkokra lehet számítani? Persze, lesz. Ezt majd egyértelműen meglátjuk, vagy megbeszéljük, hogy ez olyan fog tudni kijönni, de egy napot mindenképp megpróbálok majd bevinni mindenkit a cégbe, megmutatom, hogy működik, hogy csinálunk, hogyan adunk el, hogyan kell felépíteni egy helyet, miből áll egy hely, mik a fontosak egy helynek a nyitásakor, vagy működtetésénél, mi a labor, mi a food cost, mik az elábék, mik a beszerzési ráták. Nagyon sok pilléren mozog ez az egész, úgyhogy amennyire egyértelműen az én tudásom is engedi, annyira megpróbálok majd mindent átadni, amit tudok. Egy vendéglátóhely minőségét nagyba tükrözik a vendégek visszajelzései. A képzés során lesz olyan, hogy így a résztvevőket így bevezetitek ebbe is, hogy hogyan kell akár egy vendéget kezelni, panaszt kezelni, hogyan tudod preferálni, vagy előtérbe helyezni a vendéget. Szóval, hogy egy kicsit ez az emberismeret, talán ez lenne rá egy jó szó. Most az emberismeret, vagy az, hogy ez egy nehéz rész, tehát hogy én megint csak, tehát hogy például most a Buja Disznókról beszélek, vagy egy street food helyről beszélünk, ott idézőesen az emberi tényező annyira nem, tehát hogy fontos, de inkább üzleti szempontból fontos, és azért fontos, hogy én például most azt mondom neked, hogy van egy cég, és most nem fogom elmondani a sajátunkat egyértelműen, de a lényeg az, hogy lőd be az például, hogy nem tudom, neked a fő célcsoportod az 25-től 42 éves korig terjed, és ennek a 70% a férfi és a 30 nő. Ha te ezt tudod egy 1,5-2 év működés után, akkor már a bizonyos kerületedbe vagy a régiódba ki tudod alakítani azt az eladási módszert, módot és azt az ételstílust, amit ezek az emberek szeretnek enni. Ezáltal pénzt fogsz generálni. Ha ezt nem tudod, akkor nem fogsz. De egy street food helyem, tehát a panasz már inkább online érkezik. Tehát, hogy eszméletlen mennyiség lett az online felület, a TikTok, az Insta, a Facebook, a Google, a TripAdvisor, tehát, hogy és sorolhatni lehet tényleg, és az emberek már igazándiból, én azt vettem észre mostanában legfőképp, tehát, hogy nincs nagyon személyes kontakt. És egy ilyen helyen, ahol tényleg egyébként, tehát nálunk is a helyeknek a 70%-ánál leadja a rendelést, kifizeti a pultnál, vagy kap egy csilingelőt, egy ilyen kis rezgőbigyót, vagy bemondjuk a számot, hogy valami jön érte, kiviszi, megeszi, vagy akár elviszi, és utána ennyi. Tehát, hogy az ilyen helyek, ezek idézőesen 90%-ban nem éttermek. Tehát, hogy nincsen felszolgálási rész, vagy egy olyan rész, ahol például, nem tudom, a vendég azt mondhatja a felszolgálónak, hogy hú, papi, ez most szar volt. Vagy ez most annyira nem volt friss, vagy azt mondja, kicsit figyeljünk oda jobban, mert jobban át szeretném sütni. Tehát, hogy ez a rész,
ebben a régióban sokkal alább hagy, mint egy éttermi szférában belül, de egyértelműen persze, hogyha van ilyen, akkor azt kezelni kell. De én úgy gondolom, hogy ezeken a helyeken egyébként ez rendkívül minimális. Hát gondolom, itt maximum odáig mehetnek el a panaszok, hogy a felszolgálás, maga mondjuk a street foodnak a minősége, Így nem van. tudom, gluténmenteset kér, de gluténosat kapott. Szóval hogy maximum ilyen problémákat látok én így külsőleg, hogy odáig tud elterjedni. Plusz ez pont egy olyan dolog, ahol nem biztos, hogy így a többségében egy beülős helyet fognak nyitni. Nem, így van, ezért is mondtam. Tehát, hogy azért a street food nagyon sok rétegű. Tehát megvannak a street food kocsik, megvannak a kisebb helyek, megvannak egyértelműen nálunk is a Bugyadisznóban, mint például a Fény utcai rész. Ugye azért az egy éttermes rész, vagy a Gosdú udvari részünk, ugye az, ami nem a miénk, ugye az egy franchise partneré, de az is egy éttermi közeg. De a többi egyébként az ilyen félkiszolgáló, félig lecsücsülő, félig elvűös. Tehát, hogy a street food ezért szép egyébként, meg ezért tág, mert elég sok minden szférát meg lehet vele közelíteni. Amúgy. Úgyhogy egy jó dolog, én nagyon jó dolognak tekintem. Tehát gasztronómián belül a legegyszerűbb egyébként, tök őszintén, valamilyen szinten a legegyszerűbb belül pozitív hatást egyrészt kihozni az emberek felé, kettő, egyébként a legminimálisabb gasztronómiai tudás kell ahhoz, hogy valami jót tudjál egyébként vele csinálni. Na és hogyha én most jelentkezek így erre a képzésre, elvégzem, akkor hogyha kijövök, gondolom, nem veszel fel, mint séf. De hát téged szívesen felveszlek. Sokra nem én. Nem baj. Hát ugye kézműves ételkészítő és falusi vendéglátós tud lenni majd az, aki ezt az egészet elvégzi. Az, hogy a kézműves ételkészítőben az majd pontosan mit ad, azt majd nekem egy kedves kollégám jobban kifejezi, az nem az én szakterületem, és nem szeretek olyan dologról beszélni, amihez őszintén nem nagyon értek, de az egy teljesen más pont. Én ennek majd inkább, ahogy erről beszéltünk is, a street food részét fogom képviselni, meg a üzleti részét egy kicsit. De mondjuk ez tök király már, mint hogy ezzel igazándiból, ha így nézem a piac tereket, és oda is kimehetek majd nem tudom, egy pultba felállni, és a saját termékeimet értékesíteni. Mert ugye, ha én jól tudom, akkor a kézművesbe az tartozik bele, hogy a saját gazdaságodban megtermelt ételeket, növényeket, tojást, bármit, te azt ugye fel tudod dolgozni. És talán el is adhatod. És eladhatod. Igen, és tök jó ez a kettő, ahogy így összefor, hogy ezt mind te csinálhatod így magadnak, és szerintem egy nagyon egyedi dolog most ez egyébként itthon, és nincs is nagyon belőle még egy, úgyhogy szerintem egy nagyon pozitív indulás ez az egész. Igen. Még egy utolsó kérdésem lenne. Na, az pedig az, hogy szerinted mi a legfontosabb dolog ebben a szakmában, hogy így a szemed előtt legyen. Jó tágkérdés. Legfontosabb, ezt nagyon sokan nem fogják szeretni, ezt a kibaszott sok munka. És ez a legőszintébb és legtisztább válaszom erre. Aki nem szeret sokat dolgozni, azt felejts el. Nem fog menni. Tehát, hogy főleg a mostani generáció, ami így jön, kicsit a fiatalabbak felé. Nagyon sokat láttam belőlük, meg ugye egyértelműen a konyhán sokan jöttek már hozzám, és a 99%-uknál mindig egy dolgot látok, a TikTok, az Instagram, a Facebook. Minél nagyobb lóvét szeretnének keresni minél hamarabb, csak a tudás mögöttük az egyenlő a nullával, vagy inkább a mínusz. És én ezt egy rendkívül nagy problémának látom itthon. A vendéglátóipar ennek az ilyen gondolkodású embernek vagy személyeknek a legeslegrosszabb pofánverés lesz, mert ebbe muszáj lesz nagyon sokat dolgozni. Ott kell lenni, figyelni kell rá, csinálni kell. Ha a sajátod, akkor egyértelműen a saját arcodat vagy a saját nevedet is adott hozzá, tehát muszáj vagy magadat megmutatni, és muszáj vagy ott lenni, mert amúgy hiteltelenné válsz. Bele kell rakni a tudást, bele kell rakni elég sok lóvét. Úgyhogy ez egy ilyen szakma, meg egy ilyen dolog, de mindentől függetlenül soha nem csinálnék mást. Tehát, hogy aki viszont tényleg szeretné ezt, és szereti ezt csinálni, és van kedve hozzá, akkor viszont rohadt sokat tud adni. Tehát én úgy gondolom, hogy nagyon nagy szabadságot tud adni, egyértelműen mindenki pénzből él a nap végén, ha valaki jól megcsinálja, tényleg nagyon szépen meg lehet belőle élni, és egy családot nagyon szépen el lehet belőle tartani, és jó jövőképet lehet kialakítani. De ez rohadt sok idő, rohadt sok munka és sok tudás. Ennyi. Az a legőszintébb. Nagyon tudok mondani. Köszönöm, Én köszönöm. hogy itt voltál. Én is.